Szörnyeteg Lajos, jaj de álmos. Nicsak, mi történt szegény Szörnyeteg Lajossal? Már egy jó fél órája csak témfereg, kódorog, szédeleg, lődörög itt a tisztáson. Oda is ment hozzá Dömdödöm, akiről mindenki tudja, hogy csak annyit tud mondani, Dömdödöm, és megkérdezte. Dömdödöm? Jaj, kedves Dömdödöm, nagyon, de nagyon gyötör az álmosság. Döm, magyarázta élénken Dömdödöm, és már mutatta is, mi sem egyszerűbb ennél. Ha az ember álmos, bukfencezni kezd. 29 bukfenctől még az álomkór is elmúlik. Rettentően köszönöm. És zim-zum, bukfencezett 24-et. Aztán már csak zim-zum, zik, zök, potty. Ne haragudj, Dömdödöm, de ettől a 29 bukfenctől 29-szer álmosabb lettem. Neki állt volna újra témferegni, szédelegni, de szerencsére arra jött éppen Vacskamati. Ó, álmosság ellen 1000 módot tudok. A legeslegjobb a hideg-forró módszer. Na, gyere csak a zuhany alá. A módszer lényege az, hogy hol forró, hol hideg vizet engedünk rá gyors egymás utánban. És aztán meg hol hideget, hol forrót. De én az álmosságomat kérdezem. Az, mint a pénty, úgy elmúlik. És már tuszkolta is Lajost a zuhany alá. Zitty, hideg, zutty, forró. Jaj, de hideg! Aztán meg, jaj, de forró! De egyre halkult a hangja. Jaj, de forró! Még szerencse, hogy a nagy locsikolásra odajött Árómó, a fékezhetetlen agyvelejű nyúl. Mi csak? Ez meg elalszik a zuhany alatt. Éppen erről van szó. Az álmossága ellen küzdünk. Zuhannyal? Halottnak a csók! Kiráncigált a Szörnyeteg Lajost a zuhany alól, adott neki 2 szelíd kis pofont, hogy magához térjen. Itt csak egyetlen dolog segít, a kutyabengekéreg. Rágicsáljál kutyabengekérget, és egyszerűen elmúlik az álmosságod. Az utolsó mondatot már hallotta Ló Szerafin, a kékparipa, Nagy Zoárd, a lépkedő fenyőfa, meg Bruckner Siegfried, a kiérdemesült cirkuszi oroszlán is. Még hogy kutyabengekérget álmosság ellen, szólt közbe Ló Szerafin. Tudod te, Árómó, hogy mire való a kutyabengekéreg? Hogy ne tudnám? Hashajtó, mondta hegykén Árómó. Amíg megy a hasa, nem tud elaludni. Világos, nem? Tartsanak ébren téged hashajtóval, mondta neki Vacskamati. Ki tud valami jó módszert? Ki tudna? Mosolygott fölényesen Bruckner Siegfried. Hát két az ész, az agy, a fő zseni. Egyféleképpen múlik el az álmossága, mondjuk ha fát vágna, emelné a fejszét, lecsapna. Megint emelné, megint lecsapna. Az álmosság meg sitty-sutty, már ott se lenne. Igaz? Ez az! Legalább összevágja télire a tüzelőt. Helyeseltek mind. Szörnyeteg Lajos nekilátott fát vágni. Na, mondhatom, szép favágás volt. Már emeli a fejszét, közvetítette Árómó, majd rettentő hosszan elmesélte, hogyan úszta át annak idején a Dunát. És Szörnyeteg Lajos már teljesen fölemelte a fejszét. Most lecsap, majd elmesélte, hogy annak idején hogyan úszta vissza a Dunát. És Szörnyeteg Lajos lecsapott a fejszével.
Hé! Lajos! Lajos! Hé! Lajos! Én most adok neked 2 fenyőtűt, ezekkel feltámasztod a szemed, és közben mondogatod, azért sem alszom el, azért sem alszom el, azért sem alszom el, azért sem alszom el, azért sem alszom el. Ebben a pillanatban kilépett a tisztásra Mikka Makka. Mi ez a nagy ramazuri? Képzeld, Mikka Makka, Szörnyeteg Lajos gyötri az álmosság. Már mindenfélét kitaláltunk álmosság ellen. Bukfencezett, forró hidegben fürdött, majdnem kutyabengét evett, fát vágott, most meg majd mondókát mond. Dehogy mond! Dehogy mond! De mit csináljak, amikor úgy szenvedek az álmosságtól? Hát aludj! Feküdj le és aludj! Szörnyeteg Lajos azon nyomban le is feküdt, azon nyomban el is aludt, hirki, horki, horkolászott. A többiek meg nagyon büszkék voltak. Megmentették Szörnyeteg Lajost. Lám, nem gyötri már az álmosság szegényt.